Jöttem addig. Sziasztok, Gyüket Szilveszter vagyok, itt van velem Szabó Árpi, és most a 2016-os Csoki Kupa pályát fogjuk bemutatni. Az egyenesben még nincsenek felrakva az ugratók, fából lesz az összes. Az elején, mivel egy gyalogútra épül igazából a pálya, szóval induljunk is el, aztán közben beszélek. A pálya eleje kicsit gazos még, de hamar meg fogjuk oldani. Ez az egyik ugrató, az egyenesben pedig a másik. A pálya nagy része az utóbbi évekhez képest nem változott. Itt a Árpika kicsit mehetne gyorsabban. Kismandinerbe fogjuk elvinni, itt teljesen egy új rész következik. Asztal, szűk jobb, aztán megérkezünk a gyökerekhez. Lassan gurulunk, szép kör, hogy látványos legyen nektek. És még nagyon sokat kell gazoljunk. Ez az igazság, hogy sokáig tart, mire megcsináljuk ezt a pályát. Na, itt egy kis Norbis leugró volt. Aztán ott mész majd be, Ott és be. ott az árodba végig kimész, és ott lesz egy ugrató. Azért legurulunk valamennyit. Lássatok is belőle arra, igen. Lesz egy ugrató, és itt fogsz oda beérkezni a köveket. És utána mész ki tovább. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!